Sziasztok, én Ticia vagyok, és eljöttem a Robocraft következő részével. Ebben a részben ugye megígértem, hogy vasárnap lesz ugye ez a videó, és ahogy ígértem, 1200 és 1200 CPU. Ezt figyeljétek meg, 1200 CPU. És hogy igen, hogy be van színezve a robotom, ez azért van, mert kérem szépen, van egy olyan kód, amivel lehet ingyen egy nap prémiumotok. Szóval ezt most először így a rész elején meg is mutatom nektek. Ugye itt vagytok a garázsban, megnyomjátok az escape-et. Itt van a resume alatt, hogy enter kód, ide beírjátok ezt a kódot. És lesz ingyen egy nap prémiumotok. Ugye már itt írtam, hogy én már egyszer már használtam, szóval egy hónapban csak egyszer lehet használni ezt. Szerintem nagyon jó kis kód, és akkor ezzel lehet színezni, duplaszoros XP-t kapsz. És hát stb. Meg hát ugye a nádákban ugye a fölüli cuccokat is megkapjuk. Én azzal értem el ezt a nagyon nagy robotot, hiszen úgy értem ezt a robotot, hogy alulra tettem 1, 2, 3, 4, 5, 6, tettem 12 ilyen darab blokkot, és imbe a robot. Meg megvásároltam egy ilyen repülőgép robotot. Megvásároltam, mert ez egy tudom, hogy nagyon szarfejverei vannak, bocsánat a kifejezésért, de nagyon erős. Szóval ezt úgy értelmezem, hogy ez egy nagyon jó repülőgép, de hülyeskedésből azért csináltam egy ilyet, meg és stb. De most ugye ez a robot, ez a fő. Mindegy, akkor menjünk egy kört. Nem League Arénát még, hanem Elimination-t. Azért, mert tapasztaltam, hogy a League Arena az több óráig is eltarthat, szóval bocsánat, hogy most ezt elmondom nektek, de tényleg csak több óráig tart, és akkor jó, hát mondjuk tudom, le lehet játszani 10 perc alatt is, de szerintem azt én nem akarnám. Inkább az Elimination-nél maradok. Az is egy normális kör, tisztességes. És hát vágás addig még indul ez a meccs azért, mert nem is kellett vágás, te jóisten! Annyit pofászkodtam itt nektek, hogy tessék, nem kellett vágás. Nincsenek valami erős rótjaink, de majd meglássuk. Remélem leszpónol, mert már fixelték azt a bugot, hogy nem spónol, de hagyjuk. Oké. Az elején tudjátok, hogy örök kilaggol. Az elején örök kilaggol. Pillanat, megpróbálom azt megcsinálni, hogy ne laggoljon, jó? Na, így már elvileg nem fog annyira laggolni. Au! Várjál. Most léptem vissza a robotokból, várjátok. Húha! Tudom, egy picit laggol, de... Ja, nem picit nagyon. De... Pillanat. Hogy lehet játszani? Hát... Ez mi? Bazeg? Tudom, hogy nagyon laggol, de minden, de... Most Isten, tényleg? Ez mi? Most ugye vágásban is laggolt, és nem lehet játszani. Ezzel amikor nem videózok, akkor pedig nem laggol. De nézzétek meg a golyókat, és nézzétek, ez mi? Mi ez? Mi? Csillagok háborúja? Vagy mi az Isten? Ennyi. Találkozunk a következő körben. Tölts be, kérlek. Loadingoljan, ne. Gyerünk már. Kérlek, dob már be. Isten, várhatok egy órát. Biztos sokára mi lesz? Értem, nem kéne akkor olyan nagy robottal menni.
Nem kell nagyon nagy robottal menni. De jó Isten. De ezt a robotot nem tudom, hogy miért hoztam létre, de jó Isten. Vagy igazán nem vagy robot, úgyhogy azért hoztam létre. Vagy inkább a repülőgépemmel menjek? Vagy ezzel? Vagy ezzel, amivel nem lehet mozogni? Vagy ezzel? Tudod, mi az Isten, vagy azt nem tudom, de mindegy. Jó, eldöntöttem ezzel még. Menjünk egy elimination-t. Bocsánat, de ez a rész is laggolni fog. Hát hiszen az előző rész, ugye a 6. rész az nem laggolt annyira, de ez 100%, hogy most laggolni fog. Mi van? Azonnal dobj be, már szétverlek. Végre! Oké. Hát nem nézem nagyon jónak a robotokat. De akkor is úgy szét fognak nyírni, mint az állat. Best of. Talán ezt kellett volna egész végig, hogy ezzel menjek, hiszen ezzel nem laggolok. Most ez a legszarabb robotom, most Istenem, ezzel menjek. Hűha. Gondolkodnak. Még célozni is lehet vele. Hát, akkor menjünk ezzel. Most Istenem. Hűha. Nagyon nagy valami ez a robot. Idézőjelben. Döglődj le! Mi van? Megdög lesz! Még az első killem, oh my god! Ez a szar robottal. Második killem, oh my god! Ez a legszarabb fegyver a játékból lenne inkább a legerősebb fegyver. Ezen még el kell, hogy gondolkodjak. Ott a következő áltozat. Ajaj, azt nem kellett volna fölzaklatni. Egyáltalán nem kellett volna. Hű, köszönöm a szint. Mi az, hogy 1 HP? Ott bal lent látod, hogy 1 HP-m volt. És megdöglöttem. De úgy döglöttem meg 2 kill-el. Hű, ezt figyeljétek meg. Ilyet senki sem csinált még. Ilyen szar robottal killeket szerezni best. Kaptam egy ládát. Persze, fönt adjad, amikor már nincs prémiumom. Minden esetre köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel, mert már gyűjtöm a 100 feliratkozót. Következő részben pedig kitalálunk magamnak egy challenge-et, hogy mit csináljak még egy meccsben. És vagy talán most is kitalálhatnám, és akkor majd következő meccsben, majd következő részben pedig azt megcsinálom. Ha nem jó ötlet? Nem jó ötlet. Mindenesetre köszönöm, hogy megnézitek, akkor sziasztok!